Ho-ho-ho! Üdvözöllek az északi sarkkörön. Ez csak a visszhangja volt a Mikulásnak, nem messze tanyázik innen Lapföldön. Sziasztok, én is üdvözöllek. A mai részünk az afrikai vadkutyáról szól, amelyet hiéna kutyának is hívnak. Tudományos nevén Lycaon pictus az emlősök osztályának ragadozók rendjébe, ezen belül pedig a kutyafélék családjába tartozó faj. A Lycaon nem egyetlen élőfaja és egyben típusfaja is. Azt hiszem, nem mondok újat azzal, hogy élőhelye Afrika. Angol nevét, vagyis a painted dogot, ami magyarul festett kutya, a tarka bundája miatt kapta. Az állatvilág egyik legfigyelemre méltóbb társadalma figyelhető meg az afrikai vadkutyáknál. Az egyedek nagyon összetartóak, és a friss kutatások szerint egy tüsszentésszerű hang kiadása mögött a tudósok szavazati rendszert gyanítanak. Ez kérem egy állati demokrácia. Ez az egyik legveszélyeztetettebb ragadozó, vadonállományai vészesen csökkennek, becslések szerint kevesebb mint 6000 egyede él vadon, ezért a megmentésén sok ország, állatkert és program dolgozik. Valamikor nagy körben elterjedt ragadozó volt a Szaharától délre fekvő szavannákon és félsivatagos területeken, valamint ritkás erdőkben, de mára kipusztult Nyugat-Afrikából, vagyis csak a szenegáli Niokolo-Koba Nemzeti Parkban található meg, és Közép- és Kelet-Afrikában is vészesen csökkennek a populációi. Keleten a legtöbb hiénakutya Tanzánia déli részein él, azon kívül kisebb populációk vannak Kenyában és Etiópiában. Közép-Afrikában, Kamerunban található a legtöbb egyed. Manapság főleg a dél-afrikai területeken, Sváziföld, Botswana, Namíbia, Mozambik, Zimbabwe és a dél-afrikai köztársaság területein vannak viszonylag nagyobb populációi, de ezek egyre jobban elszigetelődnek egymástól. 5 alfaját különböztetik meg. Ezek a Lycaon pictus pictus, a nominális alfaj, amely elsőnek volt leírva a tudomány számára Konrad Jacob Temminck holland arisztokrata és zoológus által 1820-ban. Ez az alfaj Afrika déli részein elterjedt és a legnagyobb méretű alfaj. Észak-Kelet-Namíbia, Észak-Botswana, Nyugat-Zimbabwe területein él, Malawiban nagyon megritkult, valamint Zambiában van 2 nagy állománya, egy a Kafu Nemzeti Parkban, másik a Luangwa Nemzeti Parkban. És 1997-ben élt nagyjából 400 egyede a Dél-afrikai Köztársaságban levő Kruger Nemzeti Parkban. Angolából és Mozambikból talán kihalt. Mivel egyik kedves nézőnknek sok információja van a Kruger Nemzeti Parkról, remélem, hogy informálni fog minket az ottani vadkutya állományokról is. A következő tudomány számára leírt alfaj a Lycaon pictus lupinus, amelyet először az előző videóban említett angol zoológus Michael Rogers Oldfield Thomas írt le 1902-ben, aki a bongot is leírta. Ez az alfaj Kelet-Afrikában él, Dél-Szudánban, Észak-Ugandában és Észak-Kenyában van fennmaradva. Ruandából és Burundiból kihalt. Kisebb, mint a nominális alfaj és jóval feketébb. A Lycaon pictus somalicus alfajt ugyancsak Thomas írta le 1904-ben, és élettere Afrika szarván van, a legkeletibb részén Afrikának. Ez az alfaj a Lupinus alfajnál is kisebb. A Lycaon pictus sharicus, ezt Oldfield Thomas és Robert Charles Wroughton ugyancsak brit zoológus írta le 1907-ben. Nevét a Csát-tó keleti felébe ömlő Sári folyóról kapta. Valamikor Észak-Afrikában elterjedt volt, manapság már csak a közép-afrikai köztársaságbeli Manovo-Gunda Saint Floris Nemzeti Park területén található meg, ezért a természetvédelmi státusza súlyosan veszélyeztetett. A Lycaon pictus manguensis a német zoológus Paul Macchi írta le 1915-ben. Ennek előfordulási területe Nyugat-Afrika, ahol már csak a szenegáli Niokolo-Koba Nemzeti Parkban és a Benin, Burkina Faso és Niger közötti közreműködésben fenntartott W regionális parkban fordul elő. 2019-ben 70 felnőtt egyede élt, ezért a Természetvédelmi Világszövetség a súlyosan veszélyeztetett kategóriába sorolta. A W regionális parkot még a gyarmati időszakban hozták létre a francia hatóságok, és nevét a mostani Niger területén W alakban kanyargó Niger folyóról kapta.
Francia Nyugat-Afrika megszűnése óta Benin, Burkina Faso és Niger osztozik e területeken és a parkon. Az afrikai vadkutya latin nevében a pictus rész tulajdonképpen a festettet jelenti. Rövid bundáján egyedenként váltakozik a barna, sárga, fehér, fekete és a vörös szín. A hasán, a lábán és a bozontos farkán gyakoribb a fehér mintázat, míg a pofa körüli szőrzet főleg barnás. Hosszú lábai és nagy fülei vannak. A nemek között amúgy még méretbeli különbségek sincsenek. Átlagos marmagassága 61 és 78 cm között van, hossza 75-110 cm közötti, emellett 30-40 centis farka van, és súlya 18 és 36 kg közötti. Az afrikai vadkutyák leginkább 7-15 egyedes falkákban élnek. Amikor a faj még gyakoribb volt, feljegyeztek akár 100 egyedből álló csapatokat is. Rendkívül fejlett szociális életük van. A falka tagjai közösen nevelik és etetik a kölyköket, és ugyancsak közösen gondoskodnak a sebesült és beteg társaikról is. Egy falkában szinte sosem lehet agressziót látni. A csapatok élén alfa pár van, a tagok meg főleg hímek, mivel a szukák gyakrabban hagyják el a falkát, amikor ivaréretté válnak. Nappal aktívak, ezért főleg a látásra támaszkodnak a zsákmány felkutatásában, és amikor kiszemelik azt, akkor az alfa hím vezetésével üldözni kezdik. Kilométereken keresztül képesek tartani akár az 55 km/h sebességet az üldözés alatt, türelmesen kivárva a zsákmányuk kifáradását. Amint utolérik a zsákmányt, még futtában maradjunk annyiban, hogy itt valahol megszakad a demokratikusság. Kittenberger Kálmán magyar Afrika kutató, zoológus, tanár, vadász és természettudományi író azt írta, hogy idézem: ha egyszer az elkerülhetetlen végzetet kellene megfestenem, valószínű, hogy a nyomot leszegett fejjel loholva követő vadkutyafalkát ábrázolnék. A zsákmányt megosztják az otthon maradottakkal is, gyomorban hazahurcolva, hogy a kölykök és a sérült vagy gyenge egyedek is ehessenek. Főleg közepes termetű antilopokat szemelnek ki, mint például az impalát és a bóbitás antilopot, de ha a legyengült nagyobb termetű patással találkoznak, mint például a zebra vagy gnú, azt is áthívják ebédre. Dögöt viszont nem esznek, ekkora kitartással érdemes mindig friss hús után nézni. Viszont megtörik maguk körül a dögevőket, kivéve a foltos hiénát, azokat néha inkább elpusztítják. A nap legmelegebb óráit általában pihenéssel töltik. Általában a vadászterületük hatalmas, akár 2000 négyzetkilométeres területeket is bejárhatnak, de ez lecsökken a kölykök ápolásakor 50 és 200 négyzetkilométer közöttire. A falkák területei gyakran átfedik egymást, de azt is megfigyelték már, hogy egyes falkák vizeletjelzésekkel jelölték a területüket, és megvédték azt a kívülállókkal szemben. Az afrikai vadkutyák a természetben átlagosan 6 évig élnek, de maximális élettartamuk elérheti a 10-12 évet. Az alfa pár élete végéig együtt marad, monogám kapcsolatban, de rajtuk kívül senki más nem szaporodhat a falkából. Ez az egyetlen dolog, ami néha konfliktusokhoz vezethet közöttük. Habár nagy ritkán egy alárendelt nőstény is szaporodhat, azt nem tudom, hogy kivel. A párzási időszak területenként változik. A nagyjából 10 hetes vemhességi idő után 2 és 20 közötti kölyök születhet, de általában 10 körül születik. Fogságban kevesebb szokott lenni egy gyalomban. A szuka általában egy mélyedésben hozza világra a kölyköket, ami sokszor földi malac által vájt üreg. Kb. 3 hónapon keresztül a kicsikkel marad, eközben a falka eteti őket. Miután a kölykök elhagyják a gödröt, az egész falka gondoskodik róluk, és az anyjukon kívül más nőstényektől is szophatnak. Az elválasztás 10 hetes korukban történik, ezután a vadászok táplálják az előemésztett hússal. 12-18 hónapos korban érik el az ivarérettséget, de párzásra általában nem kerül sor 2 éves koruk előtt, függetlenül attól, hogy joguk lesz rá vagy sem. A nőstények nagyja ebben a korban hagyja el a falkát, viszont a hímek fele a szülőfalkával marad. Az eltávozott fiatal felnőttek általában új falkát alapítanak. Egy szuka legfeljebb 8 almot hoz világra élete során, mivel ritkán érik meg a 10 éves kort, és általában 10-14 hónap elteltével ellenek újra.
A faj vadon élő állományát körülbelül 3000 és 5500 példány közöttire becsülték 2004-ben, és az állomány folyamatosan csökken, főleg az emberi tevékenység miatt. A mezőgazdasági területek terjednek, a nyájak megtámadása miatt a kutyákat levadásszák, és a behurcolt betegségek is tizedelik őket. Ráadásnak a szaporodást is visszafogja az, hogy a populációk eltávolodnak egymástól. Emiatt a kisebb területeken élő kisebb létszámú populációknak nem jósolnak hosszú jövőt. Esetleg a védett területek biztosíthatják a fennmaradáshoz szükséges feltételeket. Jelen pillanatban a teljes faj természetvédelmi státusza veszélyeztetett. Természetes ellenségei az oroszlánok és a foltos hiénák. Az előbbiek lehetőség szerint megölik a kutyákat, míg a hiénák gyakori haszonleső dögevők, vagyis kleptoparaziták. Magyarországon tudtommal csak a győri állatkertben vannak afrikai vadkutyák. Köszönöm, hogy megnézted. Ha tetszett, írj kommentet, nyomd meg a lájkot, és ne feledd, ahhoz, hogy értesítést kapj a következő videó megjelenésekor, fel kell legyél iratkozva a csatornára. Ráadásul ezzel segítesz is, és még jól is esik. És ha már azt mondják, hogy az afrikai vadkutyák szoktak szavazni, akkor én arra szavazok, hogy legyen csodálatos napod.